Bodor Panna, Széna Bogi és az óriás görög dinnye. A csobbanás. Egy igen fontos dolog hiányzott még, hogy tökéletesen kezdődjön a nyár. A csobbanás. Bogi és apa szélsebesen fürdőruhába és strandpapucsba bújt. Bogi még a sapkáját is levette, és anya segítségével eltávolítottak a hajából mindent, ami nem vízálló. Még a pikk királynőt is, pedig az nagyon be volt gubancolódva. És a neheze még csak most jött. Naptejbe kellett burkolózni, pedig Bogi nagyon utálta, ha krémes volt a bőre. Anya feltűzte rengeteg csat, hajgumi és egy hajpánt segítségével Bogi haját a válláról. Nem akarok naptejet, ne tedd ezt velem, anya, majd nyakig a vízben leszek, és így bújok el a nap elől, kérlelte anyát Széna Bogi. Hányszor jött be ez az érvelés nálam? Kérdezte anya viccesen felvont szemöldökkel, és elkezdett mesélni arról, hogy amikor kislány volt, ő se szerette a naptejet, ezért egyszer bebújt a nagy ágy alá, ahonnan nem is jött ki egész álló nap. Közben észrevétlenül, nagyon kevés, de épp elegendő naptejjel alaposan bekente a kislányát, úgy, hogy egy kicsit se legyen ragacsos. Rövidesen már a városerdei szabad strandon hűsölt a vízben apa és Bogi, és a kedvenc strandolós játékukat játszották, a vicces úszás feltalálást. Bogi úgy úszott, mint egy delfin. Erre apa úgy úszott, mint egy náthás tériszonyos bálna. Bogi úgy úszott, mint egy piaci sajtáruló néni. Erre apa úgy úszott, mint egy filmcsillag. Bogi úgy úszott, mint egy vízipók, erre apa pedig úgy úszott, mint egy félszemű kalóz, és így tovább kifáradásig. Aznap este, amikor Széna Bogi lefeküdt aludni, kivételesen semmilyen kérdés nem járt a fejében, és nem hadakozott az alvás ellen sem, csak elaludt a világ legeslegklasszabb helyén, jó mélyen, az ablakon beszűrődő tücsök ciripelését hallgatva.